5, 4, 3, 2, 1, rajtolunk, menjünk, sima jobbal kezdünk, és sima jobb és sima bal, sima balból 50 és jobb, 33, bent tartod, hát rajta a bal 3-at kiengeded, a jobb 33 bent tart, bal 3 kienged, és 80 föl a ballon, és utána jobb 4 végezzük, gumis itt a jobb 4 végezzük, és abból sima bal, és 500, a sima bal és 500, hadd menjen az 500, ez az, 500 végén fék lassító jobbról lesz a lassító, hűtöm kicsit, jó? Oké, 100-ra lassító, itt 100-ra, és 80 a jobbon, Geci, alig áll meg a távol. és bal 4 szigorú okosan, abból 100, és sima bal, 100 után sima bal, és 50, és bal 2 kienged, és a végén fék, lassító, figyelsz rá, bal 2 végén fék, lassító, ez az, és sima jobb bukkan, jobbra tart, ez az, és 300 le, végén kikerülős lassító, jobbról lesz, figyelsz rá, mert ellenága is poros, és kívül árok van, figyelsz rá, itt a lassító, gyönyörű, és 80, ez az, 80 és jobb 5, szűk, ez az, és 80, és a végén fék lassító, jobbról, és sima jobbal megyünk ki, és 300 bukkan a jobbon, rajta bal 2 tempó bukkan, itt a bal 2 tempó bukkan, és ismét bal 2 tempó, ezt a bal 2 tempó, és 200 lefelé, amit szól. Ez az, amit szól a gép lefelé, végén fék lassító. Megállásra figyelj, és 100 a ballon, és onnan jobb 3, és jobb 3-ból 100 a jobbon, 100 végén bal 5 szigorú okosan, itt a bal 5 szigorú okosan, rajta jobb 3 bent tart. A jobb 3 bent tart, ez az. Jobb 3 bent rajta, a bal 2 mehet, hagyd legyen a bal 2, és még lassító a végén, figyelsz rá. Jó. Gátrány az paraszt, bassz. És jobb 11 kiengednél el innen, vagy jobb 2, bal 2 átlő, tehát itt a jobb 2, bal 2 átlő, és jobb 1 kiengedés 100 végén fék lassító, 100 végén fék lassító jobbról, figyelünk, ez az. És jobb 11 bent tart, itt a jobb 11, végén bal 44 okosan, mert poros lehet, de bal 44 okosan poros, és 50 a ballon. Ez az, 50 a ballon, és végén fék lassító, figyelsz rá okosan kívülről, és jobb 3 bukkan okosan, jobbra tart és 100 végén fék. Ez az, 100 végén fék, és lassító. Lassítóba 300 bukkan, tolnál neki, 300 bukkan. 300 bukkan után 250 és nagy fék, mert jobb 5. Itt a 250 és nagy fék. Ez az, jobb 5, nagyon szigorú. És rajta bal 6, ez az, és a bal 6 után rajta a jobb 6. Szűk kapu, és jobb 6 szűk, és bal 6 szűk, és a bal 6-ból jobb 6, itt a bal 6 szűk, és jobb 6 szűk, a jobb 6 szűk, és 30, és 30-ból bal 6, és itt a bal 6, és 200 a ballon, ez az, 200 a ballon, és végén jobb 33 végén, figyelsz rá, és jobbra tart itt a jobb 33 végén, és 100 a ballon, és jobb 45 geci szűk, figyelsz rá, jobb 45 geci szűk,
100 a jobban. Ez az. És bal 5 szigorú, itt a bal 5 szigorú a 200 végén. Abból 150 föl. 150 föl, és a végén fék lassító. Lassító után bukkan, és kikerülős lassító. Tehát bukkan, kikerülős lassító. És jobbra megyünk. És 100 a jobban. 100 a jobban, és bal 5 szűk, a szűkre figyelsz, bal 5 szűk. És 100 a jobban, és jobb ív. És jobb ív végén. Lassító. Figyelsz a lassítóra. És itt a lassító. És 150 a jobban. Ez az, és bal 11 a jobban. És a végén kikerülős lassító balról nagyon szűk. Nagyon szűk. Figyelsz rá, mert nagyon szűk. És onnan megyünk ki egy jobb ívvel. Ez az. Gyönyörű. Jobb ív. És cél. Hadd menjen. Király vagy. Gratulálok.